Ma 5 olyan teljesen hétköznapinak tűnő jelenségről beszélünk, amelyekről azt hinnénk, hogy a tudomány már rég megfejtette őket. Pedig nagyon nem. Rengeteg kérdés, vita és megmagyarázatlan furcsaság következik. Nektek van hasonló rejtély, ami a fejetekben motoszkál. Első a bicikli stabilitása, miért nem dőlünk el. Elsőre pofon egyszerűnek tűnik. Tekerünk, a kerék forog, és valahogy nem borulunk fel. De ha azt gondolnád, hogy a fizika már régen megmagyarázta, csalódni fogsz. A giroszkópikus hatás túl gyenge, a villaszöge sem ad teljes választ, és ha meglökünk egy üres biciklit, az hamar eldől. A jelenlegi legelfogadottabb elmélet szerint folyamatos, apró testmozdulatokkal korrigálunk, anélkül, hogy észrevennénk. Mintha járás közben egyensúlyoznánk, csak épp 2 keréken. A pontos magyarázat viszont még várat magára. Második az ASMR furcsa hatása. Suttogás, zizegés, kopogás. És emberek milliói elalszanak rá, vagy kellemes bizsergést éreznek tőle. Mások viszont ki nem állhatják. A nagy cégek reklámot csinálnak belőle, sztárok videózzák, miközben a tudomány még ott tart, hogy fogalmunk sincs, miért hat így az agyra. Nem tudni, melyik agyterület aktiválódik, miért vált ki ennyire eltérő reakciókat, és hogyan lehetséges, hogy valakit megnyugtat, másokat pedig irritál. Egy teljesen új jelenség, amire még nincs egyértelmű válasz. Harmadik a placebo igazi működése. Hogyan képes a szervezet valódi tüneteket produkálni egy olyan kezelésre, ami valójában semmit sem csinál. Kísérletekben ugyanazt a tablettát egyszer nyugtatónak, másszor serkentőnek adták oda, és a résztvevők teste mindig a beadott sztorihoz igazodott. A placebo képes javítani fájdalmon, sőt néha betegségeken is, és ugyanígy mellékhatásokat is előidézhet. A mechanizmus azonban ismeretlen. Hogyan hoz létre az agy fizikai reakciókat puszta elvárásból? Erre nincs bizonyított magyarázat. Negyedik az alvás valódi oka. Az életünk harmadát alvással töltjük. És még csak nem is értjük, miért. A testünk ilyenkor dolgozik a legaktívabban. Regenerál, emléket épít, hozza helyre az idegrendszert. De hogy miért kell ehhez a tudat teljes lekapcsolása, azt senki sem tudja. Kicsi férgeknél is van alvásszerű, pihenő szakasz, tehát nem kell hozzá nagy agy. Számtalan elmélet létezik. Energiatakarékosság, memóriarendezés, de egyik sem bizonyított. Ötödik a víz, logikátlan tulajdonságai. A víz a Föld egyik legalapvetőbb anyaga, mégis rengeteg tulajdonsága teljesen ellentmond a fizikának, legalábbis első ránézésre. A jég könnyebb, mint a víz. Ez szinte egyedülálló. A hideg víz gyorsabban forr fel, mint a meleg, Pemba hatás. A víz sokkal nagyobb felületi feszültséggel bír, mint illene. Két könnyű gáz, hidrogén és oxigén, mégis folyadékot ad ki. Modellek vannak, de nincs mindent lefedő magyarázat. Plusz egy a cetek rejtélyes visszatérése a vízbe. Évmilliókkal ezelőtt egy szárazföldi emlős csoport a páros ujjúpatásokból úgy döntött, újra a tengerben él. A bálnák és delfinek legközelebbi rokonai ma a vízilovak, amelyek még messze nem annyira vízi lények. A kérdés, miért fejlődtek vissza ennyire radikálisan? Miért tűntek el a végtagjaik? Miért nem álltak meg fóka rozmár szinten? Tudjuk, hogy ökológiai ÜRT töltöttek be, de a fejlődési folyamat célja és pontos oka még mindig rejtély. Ha tetszett a videó, dobj egy lájkot és iratkozz fel, hogy ne maradj le a következő 5-ös listáról.